Sziasztok srácok, én Szotyi vagyok. Itt lennénk egy újabb kóstoló videóban, mivel nagyon szeretitek a kóstoló videót. Egy hatalmas kóstoló videó lesz. Először is kóstoljuk meg ezt a mini fruit jazz cseresznyés ízben. Ilyen zselé. Jó, ki tudtam bontani. Ki tudtam bontani. Jó, nincs rajta folyadék. Hát zselé. Ja, meg van egy ilyen tömörebb zselé kocka is benne. Ezt most olyan kéne kivenni. Wow. Ez nagyon jó. 10/8. 10/8. Zselérúd. Ez édesdinnye, ha jól, hát igazából nincs ráírva semmi. Piros. Szóval ez az, amitől sok ember megfullad. Várj, mindjárt jövök. Csavarom tovább. Hogy a faszomba kell? Ez olyan, mint a dinnye és a cseresznye keveréke. Vagy melyik keveréke? Oké. 10/7. Kurva nehéz kibontani. Most jöjjön egy olyan, amit nagyon sokan ismerhetnek. Kétfajta íz van benne. Az egyik az elnyerte a 2025 íz, nem tudom mit, Brüsszelt. Akkor hámozható gumicukrok. Egy banános és egy májonás. Kezdjük a banánossal. Na, ezt jól kibontottam. Azt, de banán illata van! Ugye amit lehámozol róla, azt meg lehet tenni? Itt van. Hogyan kell lehámozni? Ezt nem lehet lehámozni, de amúgy ott van benne a réteg, csak szar vagyok. (10/2). Másik hámozható gumicukrot később nézzük meg, most valami csokisra is ismerkedjünk meg. Poki.
Crushed Nuts, azaz tört. Nem értek, nem tudok annyira angolul. Tört valami. Még egy csomagolás, hogy még jobban szennyezzük a környezetet. 8 darab van benne és 1000 forint. Ez kurvára megéri, amúgy rohadtul nem éri meg. Legalább a illata olyan, mint a Nutella. Viszket a fülem. Na mindegy. Nem is így kellett volna kibontani. De finom. Ez kurva finom. 10/10. Ez megkapja a 10/10-et. Egyből. Azonnal. Egy még jobban, ez is amerikai. Sour Patch Kids Fruit Mix. Ebben van, azt mondja, alma, trópusi, cseresznye, és valami black currant. Nem tudom, mit jelent. Nyilván ennek a nagy részét megosztom a családdal. De jó illata van. Kiszóra. Lássam az ízeket. Na, ott a trópusi. Ezt visszavesszük. Gyere, visszafoglaljuk. Visszafoglalunk. Nem látok semmit. Mindegy. Akkor trópusit most nem fogunk kóstolni, mert nem látok benne. Cseresznyés. Hát finom, de... Finom. Ez inkább megy, mert savanyú, de mindegy. Akkor jön zöld almás. Na, ez már sokkal jobb. Most jön egy ilyen black currant, vagy mi a szar. Fúj, nem. Hát 10/7 árát nem éri meg. 10/7. Ez szó. Pokiba leszek még egyet. Kezdjük egy gyengébb. Na. Ez is gumicukor lesz. Üge. Ja. Ezt hogy kell kibontani? Így biztos, hogy nem. Jó. Videó végére hagyjuk. Akkor jön ez a gumicukor. Tejmentes, gluténmentes. Giant gummy. Veszem észre. Oh. Ez is ja nem.
Ja. Na. Szóval akkor kóstoljuk is megy. Ó. Rágós. Finom, de nagyon rágós. Amúgy csak a teteje rágós. Meg a széle. Amúgy finom. (10/9). Ugye le is kell öblíteni. Szóval vettem 2 darab innit. Ez ismerős a múltkori kóstoló videóban, mert ugyanazokat vettem, csak mangó ízesítésben. Kóstoljuk először ezt meg. Kicsit itt elpakolok. Jaj. Jaj. Akkor megint lefordítom a kamerát, hogy lássátok. Hát így. Ugye látjátok. Szóval kibontjuk. Veszünk róla. Kipattintjuk ezt. De akkor nem tudom, mitől lesz szénsavas, mert a golyó az nem szénsavas. Úgy. Bele is esett. Szénsavas. Ez finomabb, mint a tegnapi. Ugye ebből megkóstoltatom a többiekkel. Nagyon ízlet. Nagyon ízlet mindenkinek. Minden rétát meddig jó. Hát 10/8. Akkor jöjjön az az édesség, amitől csomó ember megdöglik, meghal, megfullad, letapad a torkára, az a mocsi! Szóval most én is meg fogok halni. Remélem nem. Pedig azt hittem, hogy elteszem emlékbe ezt a csomagolást, de nem. Ez sárga dinnyés, nem döntsétek el, hogy ez mi itt a képen. És én sárga dinnyének nézem. Nyilván illatra ez nem jön át. De illata van. Arckifejezésemből szerintem láttátok, hogy most. Amúgy jó illata van. Bár mondjuk ilyen szinte no-name mocsi. Action! Ennek nem is olyan az állaga, mint a mocsinak. Úgy finom. Ez nem tapad le a torkomra. Ez finom. Jó. 10/9. Úgyhogy jól tudom, ez egy amerikai koncepció ez az inni. Na, ezt mindjárt jövök, hozok kést, és megpróbálom kibontani. Na, itt is vagyok. Az etejét itt nyomjuk, az ez könnyen megadta magát. Pedig olyan életlen ez a kés. Hogy? Na, megvan. Fúj, egy agy.
Nem tudom mennyi volt, de nem éri meg az árát. 10/1. Hámozható májna cukor. Ennek sem májna illata van. Na, itt van. Nagyobbra számítottam. Ezt már megpróbálom lehámozni. Itt is van. De ezt nem lehet meghámozni. Pedig amúgy a Happy House-ról akartam rendelni, de most már nem rendelek. Mert egyrészt Kínaiban is van 500 forintért, Happy House-ban 1500 forint. Amúgy nem is olyan finom. Elkezdtünk az utolsó dologhoz, az is volt már tegnapi videóban. Ez is ugyanolyan ital, csak ez mangós, és majd kiderítettem. Ez is könnyű. Kiderítettem, hogy ez igazából nem is a dinnye, nem is a mangó magja. Nagyon okos vagyok. Nézd. Majd leülök. Ezt lehetetlen kibontani. Várjatok, mindjárt kérek segítséget. Szóval kaptam egy kis segítséget. Ennek olyan jobb illata van, mint a tegnapi dinnyésnek. Meg az íze is jobb. Nem, dinnyésnek jobb íze van. 10/9. Eszek ebből egy szemet. Majd szó szerint szemet. Mondjuk legyen a kék. Ez már jobb. Nem. Finom. Na, szóval valamit nincs. Köszönöm srácok, hogy megnéztétek ezt a videót, tetszett, nyomjatok egy lelket, iratkozzatok alá. Én Szotyi voltam, sziasztok!